Balcony TV. Sziasztok, ez a Balcony TV Budapest legújabb adása, a 360 bárból jelentkezünk. Itt van velünk Odett, aki hozott magával marimbát, gyerekkórust, sámándobot, uborkát. Mi lesz ebből? Az Egy lépés című dalom. Hajrá! Összekottan a fogzomat, úgy jó, csak úgy jó, ha felpörget minket a lassú tánc. Lelked még ég, csendes óceán, a partján az összes ruhám egy életre ott hagynám. Odett, gyerekek, fiúk, köszönjük szépen! Köszönjük szépen, lányok, egy hatalmas tapsot nektek, magatoknak, mert mindezek még elindul csak már nagyon ügyesek voltak, ne haragudj. Nem haragszom egyáltalán, nincs miért. Mutassuk be először a kórus, ugye itt két kórus egyesült most, egy részetek honnan jött? A Gödöllői Fiatal Művészek Egyesületétől. Egy másik része pedig? Az Erdőkertesi Neumann János Általános Iskolában. A fiúkat pedig te mutatod be? Toldi Miklós a doboknál, aki egyébként a dalnak a zeneszerzője is. Uborka van nálam, mi van? Ebben nem menjünk bele, illetve a Talamba zenekartól Grünwald Lacek, Grünwald László, illetve a kezes felesége, aki a második anyukájuk volt ezeknek a csodálatos gyerekeknek, 7-től 14 évesek egyébként. Őt úgy hívják, hogy Réka, őt neki innen integetünk, köszönjük szépen neki. A karmester, egyébként Igen. ő volt a karmester a dalban, ezt mások nem láthatták. A gyerekek fantasztikusan néznek, és ehhez neked van közöd?
Így van, én voltam a személyi stylistja mindenkinek. Volt egy világ a fejemben, hogy mit szeretnék látni rajtuk, meg hogy egy picit különlegesebbé tenni ezt a dolgot, és nem szeretem volna azt, hogy mindenki ugyanúgy nézzen ki, hogy legyen egy séma, és ugyanolyanok legyenek, hanem maradjanak gyerekek, de ilyen fura, aranyos gyerekek, és a tévé raktárából hoztam el ezeket a ruhákat nekik, de szerintem jól érzek magukat benne, meg csinosak lettek nagyon. Annyira, hogy ott azt beszélgették a WC-ben egyébként, hogy vajon hazavihetik-e. Például itt az egyik lányom mutass csak meg, fordulj meg, frak van, és szegény nagyon csalódott lesz, hogy nem viheti haza ezt a frakkot. Sajnáljátok, igaz? Igen. Hát ez van most ez a dal, ez tényleg csak most az egyszer itt csendült fel, és többet nem is lehet hallani sehol ilyen verzióban? Hát az az igazság, hogy a közeljövőben nem tervezem, hogy ezt még egyszer így felcsendítjük. Lehet róla szó majd egyszer, talán valamikor, de egyelőre az van, hogy ezt a YouTube-on fogják most a kedves hallgatók és nézők újra kattintani, reméljük nagyon-nagyon sokszor. Úgyhogy igen, egyelőre most ez volt az egyszeri alkalom. Végig fesztiváloztad a nyarat az új lemezeddel, viszont most valami egészen másra, sokkal nagyobbra készülsz. Mi ez? Ez szeptember 9-e lesz, amikor is Blondi előzenekarra leszek végül is, bár ezt az előzenekar dolgot, ezt mindig olyan furán mondom, hogy az előzenekarra leszek. Lesz 30 percem előtte, mert hogy engem választottak ők ki itt Magyarországon, és én ennek nagyon-nagyon örülök, ugyanis kamaszkoromban nem példaképpen, hanem... Kedvenced? Kedvencem, köszönöm! Kedvencem volt Blondi, és ez gyakorlatilag végigkísérte a pályámat is, mert Debbie Harry azért egy elég egyedi, meg eléggé megvan a saját hang, és ezt nagyon tisztelem, meg nagyon szeretem, hogyha egy előadó ilyen, úgyhogy borzasztó nagy megtiszteltetés ez a dolog, úgyhogy szeptember 9. Sok sikert kívánok hozzá, izgulni nem kell. Köszönjük nektek, lányok, hogy itt énekeltetek a teraszon. Köszönjük, hogy néztetek minket, jövő héten találkozunk. Hello! Back in ETV